Olvastam a napokban, hogy a Facebookodon kiakadtál, hogy egy bulvár újság hazugságokat ért róla. Tudnál erről mesélni? Hát igen, hát az utolsó 2 éven keresztül egy újság, nem tudom miért, pont engemet választott, de úgy döntött, hogy egy csomó hazugságot ír rólam folyamatosan, de erre csak annyit tudok mondani, hogy a rossz hír az a jó hír, és így veszik meg az emberek az újságokat, amikor látják, hogy valami botrány történt, de mindig mondom, hogy igazán a zenében nem fognak tudni belekötni soha, úgy kell, hogy valamibe, és csak így hazudnak róla. Miért téged választott ez az újság? Amúgy csomószor gondoltam erről, hogy miért pont én. Van egy csomó ember, akiről lehetne írni, de pont engemet választanak, de igazán elején zavart őszintén, de most már nem, mert tudom, hogy aki ismer, és akinek van valami esze, az tudja, hogy a újságok azok 90% hazudnak, és nem aggódok. Jogi lépéseken gondolkozol? Már beszéltünk a menedzsmentemmel, meg a ügyvédemmel erről, de igazán annyira nem érdekel még, de talán, ha folytatják, akkor talán igen. És lehet, hogy ennek is az oka, hogy azért néha-néha, de megtalálnak téged az éjszakai életben? Nem, én már erről beszéltem, hogy mindig lesznek irigyek. Hogyha nincsenek irigyek, akkor valamit rosszul csinálsz, hogy nem csak engemet találnak meg így, hanem nagyon sok ember. De ahogy mondom, én egy nagyon egyszerű ember vagyok, én nem balhézok, mindig elfordulok igazán, amikor valaki beszól. Én csak pozitívan próbálok gondolkozni, és nekem vannak nagy célok, álmaim, és csak arra koncentrálok. Milyen az igazi Kálai Sanders András? Hát az igazi Kálai Sanders, az itt áll előtted, és amúgy én nagyon egyszerű ember vagyok, ugyanazokat a dolgokat szeretem csinálni, mint bárki, menni a moziba, focizni a barátaimmal, kondizni, bulizni, Xboxozni, FIFA-t nyomjuk, egy egyszerű ember vagyok.